Sziasztok! Bemutatom nektek, hogy hogyan kell vonatot csinálni. Először is kerestek olyat, hogy sín. Mentek a legutolsóra, és beteszitek. Leteszitek a sínt, és akkor olyat vesztek ki, hogy csillag kemencével. Ráteszitek, és készítitek. Aztán kijön olyat láttok, hogy csillag. Csillével rámentek, és ma készen is van. Várjunk. Ez kellett. Mennyinél járunk? 46. 46, akkor még egy kicsit. Na, ki is próbáljuk a csillével. Elindulunk, nem akad meg, és zökkenőmentesen megyünk. Így kell csinálni a vonatot. Vége. Várja, még nem. Egy perc. Így megfogjátok, ráteszitek, és szétütitek. És készen is van. Vége.